járni. Erről évelején írta alá a megállapodást az iskola vezető a karcagi rendőrkapitánysággal. Ennek keretében kerékpáros és gyalogos közlekedési ismeretekről, szabályokról tartott előadást az óvodások részére. Bakóni Tóth Éva rendőrőrnagy, a karcagi rendőrkapitányság közlekedésrendészeti osztályának munkatársa. Az iskola és a Talentum óvoda sikeresen pályázott december hónapban az Ovi Zsaru programra. Sikerült januárban a megállapodást megkötni, és ez a látogatás, hogy ide látogatott a gyerekekhez, az óvoda mind a négy csoportjához, Robot Robi, ez tulajdonképpen ennek a programnak egy szelete, egy része. Óvodába, iskolába is nagyon sokan jönnek kerékpára, tavasztól őszig, nyilván a jó időnek köszönhetően. Ezt látjuk egyébként az óvoda udvarán, az iskola udvarán, rengeteg kerékpár van, úgyhogy szeretnek a gyerekek kerékpározni, szeretnek kint lenni a szabadban, mozogni, a kerékpározás is egy jó sport, és tényleg nagyon fontos a biztonságos kerékpározás. Itt a óvodában most ezzel a programmal ezt készítjük elő. A kerékpáros és gyalogos, valamint az autós közlekedésre vonatkozó szabályok megjegyzéséhez Robot Robit hívta segítségül a rendőrőrnagy. Igen, úgy gondoljuk, hogy minél hamarabb el kell kezdeni a közlekedés, a biztonságos közlekedés való felkészítés, és ugye már most óvodába is kijárul, nem csak általános iskolákba. Fontosnak tartjuk, hogy minél hamarabb megtanulják a gyermekek a biztonságos közlekedés szabályait. Egyébként hány éves kortól ajánlja azt, hogy a gyereket önállóan elengedjék már mondjuk óvodába a kerékpárral? Hát óvodában még semmiképp nem ajánlom, ahhoz még nagyon kicsik kiszertelnek, nem tudnak annyira odafigyelni az útra, a közlekedésre, vagy a bármi a figyelmüket. Szerintem általános iskola olyan 34. osztályától ajánlanám én, hogy egyedül közlekedjenek. A gyerekek nagyon lelkesen válaszoltak a rendőrnő kérdéseire, és ha helyes volt a válasz, meghajlással tisztelgett a kicsik előtt a robot. Ezt a foglalkozást én magam is most láttam először. Engem is nagyon meglepett, nagyon érdekes, nagyon szimpatikus. Az előadó Tóth Éva, aki a rendőrség alkalmazásában áll, és eljött ide a gyerekekhez, hozta magával Robot Robit, és mind a ketten a balesetmentes közlekedés szabályaira hívják fel a kis gyerekeknek a figyelmét, bemutatják a kerékpárnak a alkatrészeit, mit kell felvenni, például, hogy a autósok észre vegyenek bennünket, amikor az úton kerékpározunk, a sisakot, a mellényt. Úgyhogy nagyon ötletes, nagyon tartalmas ez a kis előadás, és nagyon köszönjük ezt a lehetőséget, hogy ezzel így a gyerekek esetében is élhetünk. Nagy sikert aratott a közös tánc is Robival. Nagyon sokan, amit ugye a felnőttektől eltanulnak, és ugye a felnőttek se jól csinálják, ők is szabályt szegnek, ezért próbáljuk a gyerekek figyelmét minél hamarabb felhívni erre, hogy szabályosan közlekedjenek, hogy ne érjük el baleset. A végén 11-es rúgásra is sor került, ahol a jó válaszok után lépésről lépésre haladva lőtt kapura Robot Robi. A rendőrnőtől megtudtuk, az óvodás gyerekek nagyon szeretik az ilyen játékos foglalkozásokat, ahol a közlekedési szabályok ismeretét is jobban megjegyzik.